A jogszabályok, ugye a civil törvénynek a második római 2-es fejezete szól erről, illetve a PTK-nak a 3-as könyve 48-as paragrafusától és a 3-as könyv 84-es paragrafusától vonatkozó szabályok vonatkoznak ide. Jogi személy jogutód nélkül megszűnik, a határozott időre jött létre, és ez a meghatározott időtartam eltelt, vagy meghatározott feltétel bekövetkezéséhez kötötték a megszűnést, és ez bekövetkezett. Oké? A jogi személy jogutód nélküli megszűnésének általános esetein túl az egyesület megszűnik, hogyha az egyesület megvalósította a célját és új célt nem tűzött ki, vagy az egyesület tagjainak száma 6 hónapon keresztül nem éri el a 10 főt. Ugye itt nagyon-nagyon fontos monitorozni, hogy nekem a tagnyilvántartásom rendben legyen, és ott mindig meglegyen legalább a 10 fő az egyesületben, hogy össze tudjam hívni szabályszerűen a közgyűlést, és hogyha 6 hónapon keresztül nem éri el a 10 főt, akkor az egyesület elnökének egyébként a felelősségi köre és akár büntetőjogi vonal is készülhet ebből. Például gondoljunk csak bele egy támogatás igénylésekor, amikor egy gyakorlatilag olyan egyesület igényel támogatást, aki már nem is működhetne, hiszen mondjuk tartósan 10 fő alatt van a létszáma, akkor ez milyen felelősséggel jár, és milyen megállapítások készülhetnek a későbbiekben ebből. Amikor egy szervezetnél szóba kerül a megszűnés, ugye itt általában ezek, akinél szóba kerül, azok még a fizetőképes vonalon vannak, akkor nagyon fontos, hogy a vagyont feltérképezzék, hogy van-e ebben a szervezetben vagyon. Van-e erre a megszűnéskorra eljárásrendre szabályozva az alapítókirat alapszabályban? Ha nincs, de szeretnénk ugye operálni azzal, hogy tudjuk, hogy a megmaradt vagyonunk hova kerül, akkor azért érdemes esetleg egy alapítókirat alapszabály módosítást előbb végrehajtani, és csak utána például egy végelszámolási eljárást indítani. Ha ez nem annyira fontos nekünk, akkor nyilván megindíthatjuk a végelszámolást. Meg kell néznünk, hogy a közgyűlés és a taggyűlés, meg a kuratóriumi ülések szabályrendszerére milyen előírások vonatkoznak számunkra az alapítókiratból, alapszabályból, vagy az SMS-ből, vagy bármilyen más akár jogszabályból eredően. A megszűnés elhatározásához például a törvény erejénél fogva egy közgyűlésnél, ugye egyesületnél az összes tag vagy a jelenlévő tagok 3/4 szükséges-e, nem mindegy. Ugye mit határoztam meg a lehet és kell szabályok mentén. Van-e ennek a szervezetnek, akit megszűnésre ítéltünk, részesedése máshol? Típushiba szokott lenni, hogy van neki létrehozott cége vagy üzletrésze valahol, és egyszerűen a szervezetet úgy végelszámolják, hogy a másik üzletrész kérdését nem rendezték. Adott esetben sajnos nagyon sokszor a könyvekbe se látszanak ezek az üzletrészek, úgyhogy ezt nagyon-nagyon fontos monitorozni, illetve hogy van-e neki származtatott jogi személyiségű szervezeti egysége, származtatott jogi személye, és annak mi legyen a sorsa. Egy származtatott jogi személyiségű szervezeti egységet, ugye affektív, inkomplett, egy csomagban ugye át lehet adni magát az egész egységet valaki másnak a fenntartásába, vagy adott esetben ugye első lépés, hogy ennek a származtatott jogi személyiségű szervezeti egységnek kellene valamilyen módon a gazdálkodását ugye lezárni, és a származtatott jogi személyiségű szervezeti egységet megszüntetni. Kapott-e 1%-ot, és azzal elszámolt-e? Hol tart ezzel az elszámolásra? Ugye közbevallás, ha jogutódlással történik a megszűnés, akkor a jogelőd 1%-os tételeit, amíg nem elköltöttet örökölheti, és ugye annál bejelenteni kell csak, de tulajdonképpen a későbbiekben már a jogutód tartozik elszámolni ezzel, de ha jogutód nélkül szűnünk meg, akkor sajnos ez is kérdés lesz a rendszerben. Van-e futó támogatása ennek a szervezetnek? A szervezetek ilyen esetben sokszor tévúton vannak, ugyanis futó támogatásként csak azokat kezelik, amelyeket még nem számoltak el, és ha ilyen nincs, akkor nagy bőszen nekiállnak adott esetben a végelszámolásnak. Igen ám, csak egy támogatási szerződésben sokszor vannak fenntartási kötelezettségek, kifutási kötelezettségek. Ha például ingatlant hoztunk létre az adott támogatás keretében, vagy tárgyi eszközt, azzal hol tartunk, át tudjuk-e adni, keletkezik-e visszafizetési kötelezettségünk
bármely jogból a megszűnés folyamán. Ugye azt azért érdemes tudni, hogy például egy végelszámolás is könnyen fizetésképtelenségbe fordulhat, ugye a csőd vagy felszámolási eljárásba, hogyha nem figyeljük meg, hogy a támogatásokkal mi van. Ugye itt az elmúlt 5-6 évet kőkeményen monitorozni kell, és nagyon fontos tudni, hogy a támogatások tekintetében, ugye a támogatásokhoz kapcsolódó valamennyi okiratot a számlától a szerződésen át a teljesítési igazolásig 10 éven keresztül kell őrizni. Tehát, hogy arról is gondoskodni kell ugye a végelszámolónak, hogy itt nem az általános bizonylat megőrzési szabályok vonatkoznak, hanem a támogatással kapcsolatos dolgokra, ezek kiebb húzódhatnak, és adott esetben például egy időközben jövő megszűnés beleszólhat, és esetleg eredményezheti egy támogatásnak a visszafizetését. Legyen szó csak egy olyan esetről, ugye, ami nálam gyakorlatban is megjelent, hogy a létrehozott ingatlan ugye átadásra került az önkormányzatnak, és csak később értesítették a pályázat finanszírozóját, és ugye ebből problémák lettek, holott, hogyha előbb jelentkeztek volna, akkor akár egy támogatási szerződés módosítása, vagy akár a finanszírozónak egy nyilatkozatával ez egyszerűen kikerülhető lett volna, és akkor nem akad meg például egy ingatlan átruházásának a bejegyzése. Jó? Kedvencem, az eladom az alapítványom, az eladom az egyesületemet. Hát ezzel az a problémám, hogy egy egyesület vagy egy alapítvány átruházásakor pénz nem nagyon mozoghat, legalábbis a klasszikus értelemben nem, hiszen nincsen bennük üzletrész, jó? Az, hogy átadásra kerüljen egy alapítvány vagy egy egyesület, természetesen erre van mód, de ott hivatalosan pénz biztosan nem tud mozogni ezekért cserébe. Ha átadunk egy egyesületet vagy egy alapítványt, és ennek van származtatott jogi személyisége, akkor azt fontos megnézni, hogy ezzel a származtatott jogi személlyel mi történik, azt is átadjuk-e, átveszi-e az új alapító, vagy az új ugye egyesületi szervezet, vagy pedig nem szeretné átvenni. Nagyon-nagyon fontos egy ilyen átadás átvételkor, hogy monitorozzuk, hogy van-e például adótartozása a szervezetnek, mert ugye átadás átvétel után, hogyha ezt nem rendezzük egy átadás átvételi metodika keretében, akkor ebből később probléma lehet. És nyilván nagyon érdemes ilyenkor egy főkönyvi kivonatot is megtekinteni. Nagyon fontos, hogyha valaki jogi személyiségű szervezeti egységet vesz át, netán oktatási intézményt, aki normatívával érintett, akkor nézzen utána, hogy mikor volt utoljára normatíva ellenőrzés, mert egyéb jogszabályok előírásai alapján a normatívának az ellenőrzése során a jogutód időszakában végzett jogelőd időszakát érintő ellenőrzések tekintetében, ugye a jogutód effektív egyfajta készfizetőkezesként működik, tehát a jogelőd hibáiért esetleg szavatolni tud. Nagyon-nagyon fontos, hogy ezek rendbe legyenek téve, illetőleg ennek megfelelően a garanciák legyenek beépítve az átadás átvételi metodikákba. Alapcél megváltoztatása. A törvények előírásai alapján az alapcél megváltoztatására csak nagyon kötött keretek között van mód. Tehát például egy sportegyesületből sosem lehet csinálni például egy színész egyesületet, jó? A futball egyesületből nyilvánvalóan egy kosárlabda egyesületet azért lehet csinálni, ezt be is fogja jegyezni a bíróság. Egy a fontos, hogy ami a vívő célon volt, az a célváltoztatása után is megvalósuljon. Jó, megszűnés. Ugye hasonló módon, mint a gazdasági társaságoknál, elsősorban a PTK szabályrendszere mentén, de a civil törvény második fejezet, római 2-es fejezetének előírásaira tekintettel figyelemmel. Ugye nyilván, ha nem fizetőképes, akkor csődeljárás alatt, ha már van, akkor nem határozhatja el a megszűnését, de jelentett természetesen ő is egy fizetésképtelenségi eljárást, tehát kérhet maga ellen felszámolási eljárást is. Jó? Jogutódlással történő megszűnés, ugye az egyesülés és szétválás lehet, az egyesület csak egyesülettel, alapítvány csak alapítvánnyal egyesülhet, és eredeti formára egyesületre
vagy alapítványra alakulhat át, vagy válhat szét. Tehát, hogyha két alapítvány egyesül, akkor abból sosem lesz egyesület, és a két egyesület egyesül, abból sosem lesz alapítvány, ez egy nagyon fontos tényező. Jó, tehát itt a klasszikus formaváltás egy civil szervezeteknél nem lehetséges. Tehát ami egyesületként született, az egyesületként hal meg, vagy múlik el, idézőjelben, ami alapítványként született, az pedig alapítvány marad annak fennállása végéig. Jó, jogutódlással történő megszűnés lépése, ugye döntés magáról az átalakulásról, átalakulási terv készítése, vagyonmérleg tervezet készítése, döntéshozó szerv ezt elfogadja. Ugye itt nincs kötelező könyvvizsgálat még ezen a ponton, de erősen ajánlott, hiszen a hibákat itt tudja szerintem a könyvvizsgáló kiszűrni. Döntés közzététele, az átalakulással létrejövő civil szervezet bejegyzésével egyidőileg pedig törtik a megszűnő civilt, ugye a végleges vagyonmérleg alapján, ami már könyvvizsgálat kötelezett, ugye törlik az előző civilt, majd ez a nagyon sematikus, gyors vázlata ennek. Nagyon fontos már az átalakulási tervben a fordulónapokat a döntéshozó szervnek meghatároznia, és azt, hogy mikor lesz auditálva, akár csak, tehát lesz-e auditálva a vagyonmérleg tervezet, vagy csak a végleges vagyonmérleg. Ugye számviteli törvény szempontjából elsősorban a számviteli törvény idevágó passzusait alkalmazzuk, természetesen ha a civil szervezetekről szóló számviteli kormányrendelet az adott esetben valamilyen szabályozót beépített, akkor azt. Jó. És az adóhatóságok felé benyújtandó bevallásokról és változásbejelentésekről sem szabad elfelejtkezni. Az egyesület jogutód nélküli megszűnésére ugye akkor kerülhet sor, ha a határozott idő eltelt, vagy a cél megvalósult. Ugye határozott idő eltelt, és a tagok nem kívánják tovább fenntartani az egyesületet, megvalósult a cél, vagy a célnak a megvalósulása ellehetetlenült, és új cél nem került meghatározásra, és ugye kötelező akkor, hogyha tagjainak száma 6 hónapon keresztül, azaz tartósan 10 fő alatt van, kötelező a megszűnés ilyen esetben. Alapítvány jogutód nélküli megszűnése, az ugye a célját megvalósította, és az alapító új célt nem határozott meg, a célja megvalósítása ellehetetlenült, és vagy a cél módosítására, vagy más alapítvánnyal történő egyesülésre nincsen mód. Jó? Vagy nem akarják, igen. Fontos kötelező megszűnési deklarátum, hogyha 3 éven át a célja érdekében tevékenységet nem folytatott, és itt álljunk meg egy kicsit. Ugye nagyon-nagyon sok alapítvány esetében látom, hogy csak például a bankköltségek kerülnek elszámolásra. Hát én szerintem maga az, hogy a bankszámla, amit egyébként törvény rendel nyitni minden szervezet számára is, fenntartása az nem egy cél megvalósítása érdekében való tevékenység. Úgyhogy nagyon-nagyon fontos, hogyha effektív a célja megvalósítása érdekében kifejezetten ahhoz kapcsolódóan sem költsége, sem ráfordítása 3 éven keresztül nem keletkezett, akkor azért ott szerintem a megszűnési indok fennáll. Jó, alapító az alapítvány saját döntésben nem szüntetheti meg, tehát ez a kuratóriumnak a döntése kell, hogy legyen. Jó, és hogyha a megszűnési ok bekövetkezik, akkor a kuratórium jelzése alapján az alapító jár el főszabály szerint, nyilván értesítve a felügyelőbizottságot és könyvvizsgálót. Ha az alapítói jogok gyakorlója 30 napon belül érdemben nem jár el, akkor a kuratórium kötelessége a bíróság felé eljárni, ennek elmulasztása. A kuratórium tagjai egyetemlegesen felelősek az alapítvánnyal, mint pedig a harmadik személlyel szemben fennálló tartozásokért. Jogutód nélküli megszűnés, ugye az lehet 2 úton, ugye lehet fizetőképes a civil szervezetekkor végelszámolás és kényszervégelszámolás indulhat, és fizetésképtelen, amikor felszámolás és csődeljárás indulhat. A fizetőképes verziónál ugye a végelszámolás mindig kérelemre indul, alapítvány esetében pedig mindig kényszervégelszámolás indul kérelemre is, ez a törvény metodikájánál fogva van így, de az tulajdonképpen egy végelszámolás, tehát mindent helybe szokott hagyni a bíróság úgy, ahogy kérjük.